Mondd még egyszer, milyen baszom a kurva anyád? Azt nem mondtam. Hogy visszahúztad azért Csiga házába? Az igen. Hát én nem élek emeleten. Na, halló. Beszélsz? Nem is kányáztam semmit. Kezdjük ott? Ne eredj a picsába. De fú, te. Eredj a kurva anyádba. Na, ilyet nem mondtad, ugye tudod? Na, hogy érted, hogy nem mondtad? Mit tiltja meg? Hát, Látod, kimondtam. ezért komoly rendőri büntetés jár rám, hogyha rátunk. Milyen rendőri? Na, hívjad. Tá, nem mi volt, mi? De Jaj. telefonszámlámat ezzel idiót. Aha. Jó, pusztuljál marha. Öreg otthonban. Azaz, ügyesen. Fürödjél inkább meg. Zsíros hajú. Kell mennyi vasat zabálni, te rézzabáló nyomorék. Nyomorék rossz. Büdös faszapó Kettes kocsira se nigger. tellik. Ó, de hogy is nem, csak ilyen niggereknek nem tetszik. De te miért nem bőrdözött, ez jó, ja? Ilyen fehér nigger vagy, nem látod? Rasta hallja. Úristen. Elígy az utadra, öreg, menjél. Bocs, nem tudsz bejönni, lezártam. Na csá. Így, ne haragudj, bocsáss meg. Menjél, te rasszista. Így van, zsíros hajú. Az igen, az gyönyörű. Az gyönyörű. Hát tesó, gratulálok. Hát véletlen volt szőke. Véletlen volt. Fizesse meg a károdat, belsőségi sérülését lettek. Így van. Sátor részleg, geci, menj arra. Mi bajod? Menj itt a talmalra, guruljál te. Porpadék. Mit ütögetsz? Mi? Verekedjél, micsoda? Tényleg? Neked a kurva anyádat. Pingeci. Segítség, én beülök az Menj, üljébe, azaz maradjál benne. Jó, van Nem papa. akart, hogy imádkozza. Ne akarja, hogy jó, unatkozzál te magadnak. Az én kocsim, jó? Jó, Akkor nézd meg, milyen genya, nézd meg. Akkor ugye kifele, mi szép. Vigyázzál, papasz nem kapott viszkit. Alkoholista nem kapott anyagot. Álljál, mert szájba verlek. Na gyere, Szállj ki. na gyere. Szállj ki, én vagyok a te. Ne szállj ki, hagyj örüljön magának a papa geci. Igen, papa Geci, hogy beszélsz? Szépen, okosan, bölcsen. Tisztelettel beszélj. Úristen, Én ezt most Beszélj még ezzel a papámmal. Úristen, Highboxolunk. Hússétek már! Úristen, verekedik a papa, né meg, Kocsimat elviszed, meghalsz. Tényleg, ilyen gonyomorékot, mint te hallod, nem igaz, itt ütöget engem. Hogy mersz így beszélni? Jó, imádkozok. De pusztulj innen, te, menj a Nyugger klubba. Menj innen. Ja, neked nincs is olyan. Arra van az ajtó. Ja, neked meg anyád arra. Kussoljál már. Ez a szájába, nézd meg. Büdös nyomorék. Én a foglalatba. Persze. Jó. Uram, Jó kis kukoriszá is van benne, bőd borsó. komoly idióta vagy. Azaz még, azaz Menjél, hagyjad, menjél. Túlgázom, menjél.
letakarodsz, vagy én kibaszlak, mint tyúkot szarni. Te geci vagy, takarodj meg. Na jó. Hol vannak a rendőr? Hát kukáznak valahol kint. Jó. Jó kis kukoricás. Meg zöld borsós, de jó. Szervusz Kristóf. Műszakban vagy? Igen. Lenne itt a főpubliknál egy eset, légy szíves, gyere ide. Köszi. Szia. Na, jó volt szarni egyet? Aha. Igen? Jó. Na, várjuk a rendőrséget. Micsoda? Hát persze. Jön ma? Hallunk. Igen. Na, hol vannak? Na, hol? Mindjárt jönnek, nyilván. Aha, nyugsor. Tiszteletem, jó nap. Na mi a helyzet? Na, Hallod, kurva szeretném a anyázott úrt az bejelenteni. úriember. Persze. Először is én pofázok, nem te, jó? Ne szóljál bele a Jó, mondani hát nem valamba. kell, hogy Köszönöm. miért beszélsz így velem? Ne haragudj már. Azért, mert belepofázol a szavamba, azért kus. Ezt én mondtam. Na. Szépen Az kérjél úr meg, idejött, és akkor te... És Aha, szia. rászorott a autómra. Úgyhogy feljelentést szeretnék ellen tenni. Mi? Hova tűnt a Jó, kocsi? rendben. Nem szartam rá, Köszönöm. baszki. Hova tűnt a Viszi a kocsi? pi... Szóval mit csinált? elvitték Mit a csinált kis- Tamás? Azt mondja, hogy Oda rászartam az autómra, és autójára. rászartam autómra. A lófasz, most jöttem be publikuba. Szóval magánterület Nyugodtan jó. rongálással? Úgymond taxi autó rongálás. Szolgálati autó rongálás. Igen. Bátya? Nézze már, én semmit nem csináltam. Mi a neve az úrnak? Nekem A köcsög Coffoska. szenszej. Nem coffoska, Köcsög. uramnak simán, beszélj már szépen, nem bántottalak. Nem. Csak hogy meg tudja különböztetni. Na, mindegy. Köcsög Sensei? Mikor Az. született az úr? 2008-13. Jön valaki Várjál, főpublikba, értem, meg eltűnt vagy. a kocsim. Na ennyi volt, látod? Na ez volt a kis följelentés. Úgyis megkapod, nyugalom. Ah. Ja, megkapod. Te, szarházi. Itt nyugodtan hazudhatsz a rendőröknek, úgyis mindent láttam. De hogy láttad? Persze. Most akkor mi lesz? Elhiszi ennek az idiótának, hogy úgy beszél vele, mint Beírtam a feljelentést, Úristen, hogyha még egyszer Köszönöm előfordul, szépen. akkor vissza Ja, én meg beperlem akkor magukat, tessék bíróságra menni. Aljas rágalom. Ja, Na, gyere be akkor rendőrségre, beszéljük meg ezt normál... Bassza meg, várjál. Szállják ki. Na, tessék, le is lehet tartani. Na, szálljon be a rendőr úr, akkor én is beszállok. Én vezetek. Na, menjünk szépen be a rendőrségre, akkor beszéljük meg ezt a tárgyalóasztalnál. Szálljatok már ki. Nem szállunk ki. Hát élek a feljelentéssel, tisztázni akarom magamat. Jöjjön a taxis úr is. Szálljon ki. Leszarom, jöjjön a taxis úr is. Én feljelentem fel önöket, meg a rendőrséget, meg a faszom Orbán mi. Azaz, pusztuljon a férgese. Jön a taxis, vagy nem? Megsorolt engem. Isten. Azt mondta, hogy rászartam az autójára, arra a sárga vatakra. Azt közben most jöttem be publikba. Itt testi erőszakot akarnak. Tudja a faszom mi az, valami városi geci. Meg akartak erőszakolni apám hátát. Apám meg elég támogatta is volna. Azaz, gratulálok, motoros geci. Avaz, úgy állsz, öld meg, vazd meg, megérdemli a halált. Tehát lényegében azt mondták, na menjünk csak a kihallgatóba. Drótot kössenek az acsimra, azt úgy hallgassanak ki. Gyerünk! Gratulálok, a rendőrség nagyon végzi a munkáját. Nem erőszakolják meg a szenszeit, és nem hallgatják ki. Jó napot, uram! Menjél már innen te, mesztelen csiga! Te Snoop Dogg kopadék! Nézzek, itt ez a hippi gyerek itt rohangál, Álljon öljétek meg. már meg! Én megálltam, ledermettem, mint a réti fasz. Na jó van. Akkor menjen el. Nem megyek el, kihallgatást Itt tud a akarok! kolléga. Kihallgatást akarok! Követelem, bassza meg a kihallgatást! Azt honnan tud?
Jó, gyerek, kiállítok. Én is kérek ügyvédit. Nem, nem jön. Ez durva. De kérek szépen. Nem, on nem jön. Uram, jelentkezek az ügyvédire dologra. Senki. Képviseljen engem a bíróságon. Állami Rendőri levezető területre túlkapás. belépett. Így Állami jártál, levezető. hát ezt így jártál. Hát ezt nem kapsz el, szia. Nem köt. Nem. Menj már arrébb, akkor ne gyere elébb. Hopp, ide jövök, az úrhoz letaparolt a földre. Úristen! Úristen, De rendőri ráhúzok túlkapás! egy bilincset. Hát de bro, rendőri túlkapás! Micsoda? Na akarnak erőszakolni! Mi a fasz, legúr? Azt hogy se került? Erre, így, jó. Rendőri Most nem túlkapás! látod Rendőri túlkapás! Segítség! Na akarnak erőszakolni! Nem lehet látni. Én se téged. Itt ma, így jártál. Na. Engedjék ki! Engedjél! Rendőri túlkapás áldozata lettem! Meg akarnak ölni! Álljál le. Nem, a faszomat. Hagyjál meg akarnak ölni, segítsenek biztos urak! Segítség! Segítség! Gyors, tedd be, aztán intézzük el. Milyen tegyem be, lecsuknak, ez így nem normális dolog? Rendőri túlkapás. Várjál, most kihallgatok. Na, elértem a célomat, látod? Így kell ezt Na, várjál, engedjál és akkor Nem beülök. vezetőszállal az urat, milyen neve az úrnak? Nem, üljünk le a székre, mint normális emberek. Hogy szaladsz te velem? Na, engedjél, Elengedtem már. engedjél, Milyen neve az úrnak? engedjél, üljünk le a székre, mint normálisak. Engedjél? Nem, én kérdezem, milyen neve Na, az tényleg úrnak? ülj már le normális a székhez, legyen már De normális. nem, így kérdezem az urat, mert nem bízok önben, mert előbb elmenekült. Hát ezt most beszoptam, mert normálisan akarok csinálni, és akkor mindent Aha, milyen neve az úrnak? Üljünk már le, bassza meg! Mi a neve az úrnak? Kötelező válaszunk? Igen. Nem. Nem? Nem. Személyazonosság hiánya. Na, hagyj üljek már le a székre. Na, válaszol, milyen neve az úrnak? Hát ha leenged ülni a székre, és Nem, maga is milyen leülsz neve az szembe úrnak? velem. Milyen Ne, neve az zárd be úrnak? az ajtót, aztán kész, azt úgy leülök a Jó. székre. Be van zárva. Utoljára kérem, mi a neve az Hagyj úrnak? üljek már le, hát miért bántanak Jó, itt akkor- engem? Nyomorék Sensei Akkor Ános sepregesd meg, vagyok. jó? Nem, a lófasz. Nyomorék Sensei Ánus Róza vagyok. Ez a neve? Sajnos. Nem És tudtam. így írjam be az Nem. elbe? Nyomorult, nagy nyövetővel, hosszúval, nyomorult, mert nem engedte máshogy. Nyomorult. Sensei Anus. Ez se a vége, nem ez se a vége. Így vagyok fent. Nem maga a Pornhubot nézi, bassza, meg iráig látom. Nincs ilyen. De ez a rosszlányok.hu. Jó, nincs ilyen. Magának nincsen élete. Hát de ez a nevem, hogy érted, hogy nincsen? Jó. Hagyjál már Rendben. békén. Rendben. Mondom, mire fogja. Hát sekket így nem tudunk kiállítani ugye az önrevére. Hagyjál már, nem söprögetek. Hát be fogom perelni a rendőrséget. Dupla lesz, dupla lesz, dupla lesz. Elmondtam a nevemet. Többet nem megy sepregetni az úr. Hát nem, Indomine Patris Spiritus Sancte. Hát micsoda van itt, te? Be akarnak közmunkára küldeni, beengedik ezt a UFO fejű hippi arcú Vezetőszállal kínait. kaptam az urat. Nem, üljük már le a székre, azt ott izéljük már. Nem. Én lélekbeli csatornák vannak a szívembe. Van ilyen főér csatorna, ami dobogtatja a szívemet, oda fő fogom írni a véráram körömbe a nevemet. A sejteknek Hát úgy elviszem hívják a börtönbe. nevét. A lófaszt hagyjál már. Na, hallgassál már ki normálisan. Egész nap kukáztok, tegnap este is néztem, azt rendőri túlkapás van. Hát nem igaz, majd itt szadizol engem, Engedjél már el! Hallod? Ezt miért ilyen normális beszélgetést Kiveszel akartam egy kocsit, magával? Imre? Ne vegyék ki, Jövök én ez is, egy jövök. áldozat. Itt én vagyok az áldozat, Nem úgy engedjél már el. Rendőri túlkapás van, bassza meg. Leszállt az úrról. Besegítem itt a gépjárműbe. Hát ezt nem sikerült, gratulálok. Toljad neki a zenén. Besegítünk a gépjárműbe, bekötöm. Na gyerünk, menjünk. Biztonságévet az úrnak, nehogy kiessen, jó szorosan bekötöm. Bár bekötött. Becsukjuk. Hú, de jó zene megy itt tehát. Látunk. Hát ezért magukat be fogom perelni. Nem viccek, ismerem a Rendben. főkapitányságot. Maradjon már csendben, legyen. Nem érdekel! Mire kapok közmunkát? Mi az indok? Szirénát, kapcsolt fel. Nem kapcsolja a főtet, gényláda. Mit Ezen mondod? szájba fogom küldeni. Hogy halnál éhen, bassza Gyenláda. meg. Úristen, rendőr szívése.
Igen, rendőrszidásra lehet szépen kakabál. Személyazonosság hiánya. Persze, köcsög Szenszája nevem, bazd meg. Itt pusztuljak meg, ha nem. És már később. Nem mondott az idő. Dick, eltűnt a világ körülöttem, a normális? Igen. Lassítsál már, mert akadok, mint az állat. Kattog a szemem az életből. Akad a szemem, bassza! Így ütköztünk! Jau! Áh! Bassza meg! Ja, este csak nem fogod Ne! magad. Ne! Jaj, be volt kötve a biztonságébe, te hülye. Nem tudom, meg hogy olyan érzésem van. Nem voltam kötve. Most posztákra letöröd. Kirepültem az autóba a fazonba.
Szarulsz. Hey! Engedjetek már el! Hello! Srácok! Csókolom! Hello! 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 Engedjetek már el! Valaki? Hello! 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 Srácok! Hölgyem? Itt tetszel lenni, he? Hello? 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 Hát a szomat húzzam a gátok, hát nem igaz már. Ódozzatok már ehhe! Hello, Mikulás! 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 Hópehely pofájú! Itt vagyok mögötted, he! Hello? Hello? Itt vagy? Mikulás! Csicsikam fejű Mikulás, itt vagy? Azok itt mindenki átcsorog egy helybe? Ez nem a kinti sivatag, ahol állni kell. Ez a jelenlegi város, itt mozogni kéne, nem csicskálni, meg meditálni. Rákos fejűek, engedjetek el? Halló? Már valaki ide engedje már. Miki? Itt vagy? Jó, de elmenték kutyaszart szedni fejbe, vagy mi? Engedjél már! Tehát itt meg vagyok kötözve, mint... Engedjetek már el! Engedjetek már! Engedjél már! A rákegye ki a nyomrotokat, engedjétek ki!
Haló, engedj már el! Ne menj el, lila póló! Ne menj el! He! Engedj már el, he! Segíts már! Hát de szálltok meg! Mi történt, uram? Megkötözve megdöglöttem. Aztán fogalma sincs. Itt a mentős, itt meggyógyított, aztán így hagyott engem. Megkötözve? Aha. Segíthetek, uram? Kérem! Anyárkám! Idejövök az úrhoz, eloldozom a bilincsét. Köszönöm! Eloldoztam a bilincsét, nagyon Nagyon szívesen. hálás vagyok ezeknek a csöves Mikulásnak, meg ennek a télapú genyának. Itt ez a Manó genyának szóltam, és nem csinálnak semmit, hogy a rákegye ki a hollófejűjét. Hogy szakadna rá egy mázsa hó, azt nyomná PP. A szarvasaival együtt. Pusztuljon a Bambi seggébe. Szép kis mentős maga, nem is engedett el, csak meggyógyított. Pusztuljon. Micsoda? Itt feküdtem holtan, azt nem segített nekem. Aztán random Hol? fősegített valami pali, aztán maga meg végignézte és nem engedett Hol el. volt, uram? Itt? Ott, nem, ott bent. Agyalágyút mentős. Agyalágyút mentős. Na, hi. Nem. Ja, csős. Ja. Az egy jó dolog. Mindjárt megyünk akkor rázba. Erre elolvasom, azóta se voltál fenn bakker. De hát írtam rá, hogy gyerek, hogy Discord, ezt nem csinálták, nem is reagálták. Ott csücsök héten. Hát jó, ezt nem írtad viszont. Csak most írtam utoljára. 12:56-kor rám írtam vissza, azt 14:18-kor válaszoltál. Na látod. Teljesen jó van neked is. Mert meghaltál. Ügyes vagy. Nagyon csöcsó. Tá, geci. Puta, geci. Na, szép próbálkozás, sajnálom nem tudod elvinni. Bocs, nem tudod, haragudj. De azért megnézem még egyszer. Úgyhogy Hát- még egyszer. Nem tudom, nem, elfelejtettem. Na jó legyél? Hát nyisd meg! Azt hitted, mi hülye gyerek? Azt a kurva anyád. Hát igen. De azaz, nyitogass csak tovább, csak ügyesen, azaz, nagyon szép. Azaz. Ügyesen. Gyerünk, is tovább.
kisebb. kurva anyád? Milyen kurva anyád? Hát ezt így jártál. Mi? Így De az igen, ott fekszik a nyulacska, mindjárt leütöm. Hoppa, a fejem, Itt ver a víz, itt ver a víz, mi nem Úristen, úristen, az ügyes vagy. Jó? Na, próbáld már még kinyitni, olyan ügyes Megfogom vagy. a gombócot a fejed, azt letépem. Hát az nem gombóc, tudom, hogy analfabéta vagy és azt hiszed a hajamra, Nem, hogy tesó, én gombóc. csak férfi vagyok, aztán nem Igen, olyan kurva hajam, dagadtasz, mindenre azt hiszed, hogy kaja. Köcsög gyerek, olyan hajam, mint a nőnek. Tesó, ez nem gombóc, Jó, tesó. hallod, a A nősz, gombóc az hallod, asztalon neked- van, meg az Nem, acsibban. Pusztulja anyádba. Ilyet én még milyen anyád? Az igen. Azaz, szúrjál, azaz. Au, au. Ott, ezt kapd el, kutya. Úristen, Ezt kapd el, au, kutya. úristen, au. Ú, de fáj, Au, mi? nagyon. Balázs, akkor cumisz le, öreg. Nem, a kurva szádat. Pusztulja. Nem, akkor elvág. Jó van, ügyes vagy. Azaz, au. Ügyes vagy, jaj, egyen meg az úzádat belülről. Azaz. Azaz, kussolja kurva anyád. Úristen, nem tudsz még repülni se. Az igen. Hát ez félrement, srácok! Az igen! Az igen, látod, nagyon szép a haverod, megdöglött, életképtelen. Azaz, várjál, azaz, úgy, azaz, az igen. Hát most ügyesen, azaz, nagyon ügyes. Húzzá innen! Most már elég volt belőled! Ez a kisgyerek. Zé, állj le. Elmondtam, nem egy. Takarítsd el magad innen. Előtte lehaszarom a haverodat, látod? Ne nagy vagy. Még jó, hogy nem ott fekszik, te kutya. Nálam itt fekszik, azaz, Jó, hát Jaj, de jót szartam, he? tényleg? Ezt szartál. Mit csinálsz? Közteren szabad? Hát ez szabad? Uram, kés van nála, kés van vála és megfenyegetett az úriember. Úriember, itt van rendőr úr. Uram! Fogd már be a pofát! Segítség, rendőrség, fegyver van nála, illegális kést birtokol a pali. Kopter után megy. Ott van, ott, kapjátok el. Melyik? Az ott, ezek a... ezek azok. Kapják el. Ott voltak a Merciben. magára tartva A fekete...
kell szálljon. Várjon, bevertem a passzomat, várjon egy. Nem erre kell szálljon ki. Nem menni, az a másiknak üldözött velem, annál van Fegyver van kés. magára tartva, szálljon ki. Jó, nyugodjanak meg, bekapom. Ennek a haverja, rendőr úr, a másiknál van, nem menni a majomnál. Ennek a haverja, itt rohangált a fekete ruhás pali. Jó, menjen már arrébb, mert magát fogom lelőni. Ne haragudjon Nem el. én voltam. Szálljon ki a gépjárműből. Jó, de én nem akartam semmit csinálni. Szállj már ki! Jó, kiszámolok. Azért, haladjál! És nyissa ki a gépjárműből. Elnézést. Nem, pusztulj. Engedjenek el. Joker, tudod intézni ezt? Csávó. Csak Nagyon engedjenek szépen el. belök a gépjárműbe, átnézem, kesztyűtartót nem találom. Nézd át, nincs Csomagtartót is. Jaj, de jó, a csomagtartóhoz átnézem a csomagtartót is. Csak engedjenek el, legyen Nem szíves az találom. asszonyhoz meg a De kórházba. várjon, őt is nézze át, hát ha van már. Micsoda, mi a gond? Akkor Az szépen valami az az úrhoz asszonyhoz átnézem a meg a kesztyűt. kórházba. Mit? Jó, nem Az tart más asszonyhoz semmi. meg a kórházba. Köszönöm. De izénél van fekete ruhások, idejött előbb a rendőr Meg úrhoz. térült uram, bevigyük a Van kórházba? videó, testkamerám Nem is, telefonon kérek, mit köszönöm szépen, Bluetoothon el kell keresztül menni. rögzítette. Ott vannak abban a fekete... Nem az, várj, nem az. Odaadhatom esetleg a bizonyítékot? A késsel és... Szálljunk a gépjárműbe. Ne létszik! Ne! Áú! Úristen, fegyver! Mi a faszom ez? De ez mi? Áú! Na miért ne vegyenek elő fegyvert? De ne vegyenek elő fegyvert! Ne csinálják! Itt te vagy az Joker! Hát látom, ugyanúgy folytatod Joséval a tartalomgyártást. Kamuka vagy. Hát de miért? Átbaszott, mi barátkozunk ide vele. Azért nem fut. Nem. Megyek rendőrnek én is. Amúgy. Jó, szépen leveszem a vezetősárat, szia. Gratulálok! Fegyvert fognak rád, és ilyen hidegvérű nyomor. Áú! Így. Hát Áú. miért nem? Hát fegyvert fognak rá maga, szerintem kell félnem. De kellene! Igen, és nem kell menekülnöd. Lőttek rám, Hús azért legyen! futottam! Hús legyen, mert megerőszakolnak. Jokernek hatalmas dákója van beléd, mert ezt segvérzésbe elvérzel. Én tanúsíthatom anyád! Az. Na, azt most meg kell Jó, kapni. 10-50. Én áldozat vagyok. Te hova mész? Ne. Kirogattuk a csiportam. Ahova mennék, nem tudok sehova menni, hát lábbelics van rajta. Te amúgy te dankoros vagy miért beszélsz így? Hát na a kóros Na, az maximum na, anyád. beszéljünk. Köszönöm Szépen. szépen. Vezetőszár. Szívesen. Hát ülj szára. Ajaj, Jézus. Ja, én beszálltam akkor, sziasztok. Én beszálltam, én biztonságban vagyok, ugye? Meg se Faszom. tudsz vezetni, idióta polisz. Na, ne szígyed a rendőrséget? Bocsánat, már maga ki? Mert az a jó Szépen kurva besegítem anyád a vagyok. gépjárműbe, A becsatolom jó a kurva zövét. anyám, hát anyádat tegnap basszom, hogy tennék. Jó van, akkor ezt itt zárjuk. De anyádat! Darab van. Neked már a bilincsem. Nem. Pusztulsz el a rendőrautóba megfele. Fizetek. Nem fizet semmit. Fizetek. Rendőr úr, még Szépen szépen kisegítem elvisz. a gépjárműből. De mehet Gyorsan. izé közmunkára, nem? Gyors eljárás. De közmunkára tedd már be. Hát berakom, csak Vidd el börtönbe. Már nem megérdemli a tudom, nem nyomorék. tudom kiszedni. Szálljál ki! Te rendőr... Várjál, arrébb megyek. Ez a csávó mit csinál? Nem tudom. Rendőrszédes. Semmit nem csináltam. Dehogy nem. Kiszállni, megkötött kézzel. Rendőrnek ellenkezel. Én Nem tudok segítettem. kiszállni. Szidod itt a rendőröket, bántod a Be tudod venni barátaimat. róla, amit szól? Maga szüneggem. Igen. Pusztulj éhen a családoddal együtt, ha így bántod Jó őket van, a akkor te is menjél rendőröket. közmunkára most azonnal. Mi? Nem vegye, én szeretem a rendőröket, jó bántam velük, csak te bántod így. A rákos vagy rendőr. madarat. A rákos madar seggedet, hát. Ajaj, de Így félre. van, ennyi búvárkodna a fejmaszkoddal együtt. Jó. Leveszem a kezéről a bilincset, felkísérjük a rabszállító buszra, jó viszontlátás, jó munkát. Száradj meg. Azt mondja, száradj meg! Ez kurva jó volt! Már mehetek veletek? Léci. Szeretnék egy én egy ilyen kamerás ember vagyok, a TV2 által megbízott ember. Jó, A rendőrökről készítek dokumentumfilmet. Van-e rá lehetőség, hogy beleegyeznek esetleg a rendőri tutoriál videót csináljak a TV2 által, hogy jöhessenek önökhöz az emberek?
Van-e rá lehetőség az úrnak? Ehhez nem tudom, kell meg. Kitől gyere ide. kell? Melyik a gúri? Szeretnék Márk, dokumentumfilmet készíteni a rendőrségről. Márk. Itt. Az úr szerette tőled van. Igen? Szeretnék dokumentumfilmet készíteni, a TV2 stábjától jöttem, a rendőröknek a munkáját szeretném hirdetni. Van erre esetleg lehetőség? Pár percet kérnék, amúgy ott van a fekete Mercibe, Annában a kés amúgy. Tényleg? Anna, aha, van kés. Anna, ott itt melletted. Nem én vagyok itt a nagy faszú, itt látja balra tőlem, itt ez egy elezredes. Nem igaz, nem. Amúgy, srácok, Látja a vállát. srácok, annál a Mercisnél van egy kés a vezetővolánnál, csak mondom. Ő akart kirabolni. Itt nem annál, a elsőnél, a belsőnél, itt nem áll, ennél, ennél itt. bocsánat. Ennél itt van a kés, őt kell elkapni. Ő nála. Ott kiszállnál. Nála volt a kés, itt, dehogy nem, telefonomnak van egy bluetoothos webkamerája, amit én ráerősítettem el. Na, ő lesz az. Fegyverben öreg Na, szálljál már ki! Lőjétek ki a genyába! Adjál neki! El akar menekülni! El akar menekülni! Kapják el! El akar menekülni! Lőjék ki a gumiát! Termőben, jó? És akkor megnézzük. De nehogy lezárja a kocsit! De mit intézkedsz? Beülök mellé, mit Ez szól mi? hozzá? Hallod, szállják ki a kocsit. Itt van a kés nála, itt van a kocsiba a kés, itt van a hátsó Melyik? ülésen! Nálam Valami... nincs kés. Dehogy Most nem! rakta be, most Itt van nála! Most rakta be! Na, jó, Na, akkor megkérném az van- urakat, hogy szálljanak Van egészen. bizonyítékom is, hogy késsel fenyegetőzött a rendőrösön, és itt is. Nem volt. Jó, Itt van az akkor- ülésen, jöjjenek be! Bocsánat! Szálljon, Jó, rendőr azt úr! hátradom, jobb és bal Rendőr felé, csak úr! egy gyors vázlat Odaadhatom a kést? Itt van a itt van mellettem a átnézem a kesszűtartó ruházatát. szerűségbe, itt hátul. Jó, Na jó, van nem akkor. tart semmit. Odaadhatom? Szálljon ki, uram, átnézzük, jó? Nézzessék, szálljon be a gépjárműbe. Gyorsan, Meg a nézze biztonság meg, lehet, hogy kedvéért. rázárta a nyomorék, itt van bent, nézze csak. Ott van bent a kés, azt nem nyújtam hozzá. Kesztyűtartóban, itt egy kés. Esetleg, ha telefonomra Szia, átküldhetem esetleg a bizonyítékot, ha érdekel, hogy késsel fenyegetőzött az úriember. Az a belső. Telefonomról van egy bluetoothos webkamera a testemre rászerelve. Kést kérdeztem. Hát ott már tudja. Ez itt, ez a fekete ruhás fenyegetett engem, késsel meg akart tölni. Többször is bántalmazott engem testileg, az a gépjárművel Testvérem is. végig mellettem volt, tanúsítani Na. tudja, hogy ilyen nem... Átadhatom a telefonomat? Lementik róla a bizonyítékokat esetleg? Igen. Na. Gyorsan akkor külsős Discord applikáción, akkor adom a videót, jó? Jó, Tóth már. Ott már rendben, nem mentünk. Gyorsan ide előveszem a telefonomat, elkezdem átküldeni a Discord applikációt, megnyitom. Így.